Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája narcisztikusok agressziójának hatékony kezelése. Ma egy mindenki számára releváns téma kerül terítékre, a narcisztikus agresszió hatékony kezelése. Napjaink társadalmában egyre többször találkozhatunk olyan helyzetekkel, ahol a narcisztikus viselkedés az egyre többször megjelenik. A mai előadásomnak a célja, hogy megvizsgáljuk azokat a módszereket, amelyek segítségével hatékonyan kezelhetjük ezt a típusú narcisztikus agressziót, megőrizve ezzel a saját lelki egyensúlyunkat. Úgy gondolom, hogy ez a téma ez nem csak azok számára fontos, akik közvetlenül érintettek, hanem mindenki számára, aki szeretné jobban megérteni a narcisztikus viselkedés dinamikáját, és a narcisztikus agresszió kezelésének lehetőségeit. A narcizmus, mint tudjuk, az egy spektrumzavar, tehát különböző szintjei vannak. Nagyon sok ember viselkedhet manapság narcisztikusan, és akik így viselkednek, azok nem automatikusan narcisztikus személyiségzavarosak. A narcisztikus személyiségzavar az egy nagyon komoly és komplex állapot, nagyon sok specifikus jellemzővel. Az emberek többsége élete során szerencsére nem feketeöves narcisztikussal találkozik, tehát nem narcisztikus személyiségzavarossal, hanem inkább narcisztikus stílusú emberrel, akik ugyan narcisztikusan viselkednek nagyon sok mindenben, de nem tekinthetőek patológiás narcisztikusnak. Kik azok, akik patológiás narcisztikusnak tekinthetők? A patológiás narcizmus az egyfajta fixáció, tehát az adott személy az felnőttként is benne ragad a gyermekkori narcizmusában, tehát ebben az esetben érzelmi szinten nem tud meghaladni egy maximum 7-8 éves gyermeket, nem értelmi szinten, hanem érzelmi szinten van megrekedve, tehát ebben az esetben ez a személy ez egy patológiás narcisztikusnak tekinthető. A mostani videóm az leginkább azoknak szól, akik narcisztikus stílusú emberrel vannak együtt, nem pedig egy patológiás narcisztikussal. Tudom, sokan mondják azt, hogy hát az ő narciuk az feketeövest, a narcisztikus pszichopata, és biztos vannak olyan emberek is, akiknél sajnos ez tényleg így van, de valljuk be, hogy manapság mindenki narcisztikus, aki nem felel meg nekünk valamiért, mert mit tudom én, megcsalt, elhagyott, nem vitte le a szemetet, és akkor már is automatikusan narcisztikus kiáltunk rá. Sokszor egy párkapcsolaton belül arról van szó, inkább az esetek többségében, hogy két totál össze nem illő ember akarja egymásra erőltetni a saját világnézetét, a gondolkodását, és mivel egyik fél sem enged, ezáltal létrejön a kapcsolatban egy diszfunkcionális felállás, ez azonban nem egyenlő azzal, hogy toxikus lenne akármelyik fél is, mivel sokszor megfigyelhető az is, ha vége a kapcsolatnak, és jön egy új, a másik félnek az életébe, egy új kapcsolat, akkor ott viszont már minden rendben megy, tehát azért, mert megegyezik a világnézet, tehát nagyon is jól tud funkcionálni, nem hoz létre egy csatateret maga körül az új kapcsolatában. Viszont egy narcisztikus személyiségzavaros az állandósult belső konfliktusai miatt állandóan diszfunkcionális környezetet hoz létre maga körül. Teljesen mindegy, hogy ki van mellette, tehát egy narcisztikus személyiségzavaros az csatatérré változtat bármilyen kapcsolatot, és mint már mondtam, rengeteg ember van narcisztikus stílussal, akik ugye nem narcisztikus személyiségzavarosak, de a narcisztikus stílusuk az nagyon nehezen tolerálható, igen, narcisztikusan viselkednek, igen, balhésak, agresszívak, kontrollálóak, akaratosak, viszont határozott fellépéssel kezelhetőek. Első, ami legfontosabb, és szerintem ezt ugyanígy elmondaná mindenki, tehát a határok meghúzása. A narcisztikus személyek azok mi az, amit csinálnak? Hát az, hogy állandóan próbálják átlépni a másik fél személyes határait, hogy irányítás gyakoroljanak felettük, és fenntartsák a saját fontosságukat. Tehát a határok világos meghatározásával és kommunikálásával megmutatjuk, hogy tudatában vagyunk a saját igényeinknek, jogainknak, nem vagyunk hajlandóak engedni a narcisztikus nyomásának. Ez magában foglalja az elfogadható és az elfogadhatatlan viselkedésformák meghatározását, valamint a következmények világos körvonalazását, ha ezeket a határokat átlépik a narcisztikusok. A konzisztencia az kulcsfontosságú, mivel a narcisztikusok gyakran tesztelik ezeket a határokat. Tehát szembesíteni kell, ha ezt meg amazt csinálod, és miután én már többször megkértelek arra,
hogy ezt ne csináld, és el is magyaráztam már neked több alkalommal, hogy miért ne csináld, de te ennek ellenére is csinálod, tehát folyamatosan mi az, amit csinálsz, átléped a határaimat, akkor én tudatosítom veled szemben, hogy ennek következményei lesznek a számodra nézve, ha jövőben is folytatod ezt a tevékenységed. És itt most nem büntetésre kell gondolni, hogy ha valamit megint csinál, akkor majd milyen büntetést adjunk neki, mert én úgy gondolom, hogy annak aztán az égvilágon semmi értelme nincsen, hanem arra kell gondolni, hogy az ilyen embernek nincs semmi keresnivalója az életünkben, aki sorozatosan átlépi a határainkat, és nem veszi figyelembe, hogy nekünk ez miért nem jó, holott ezt már milliószor, legalábbis nagyon sokszor el lett neki magyarázva, hogy miért esik rosszul az, ami. Ha ezeket valaki többszöri felszólítás ellenére sem tartja tiszteletben, akkor közölni kell, hogy a következő ilyennél az utolsó határátlépése lesz, mert ha ismételten megteszi, akkor a kapcsolatot befejezzük. Kiemelten fontos a saját határaink felállítása, és ezt tiszteletben kellene, hogy tartsa a másik fél. Ez most nem egy önzőség, hanem a saját mentális jólétünk érdekében történik, ugyanis ha valaki egyáltalán nem tiszteli ezeket a határokat, akkor az jelzi, hogy tulajdonképpen semmit sem jelentünk a számára, és ha most belegondolsz ebbe, tehát minek fecsérelni az időt egy olyan emberre, akinek tulajdonképpen semmit nem jelentünk, nem tisztel minket, és folyamatosan átlépi a határokat. Akkor eleget beszéltem erről, menjünk a 2-esre. A nem reagálás, tehát a narcisztikus düh, vagy a narcisztikus agresszió az gyakran arra irányul, hogy reakciót váltson ki, mivel ez erősíti a narcisztikus személynek azt az érzetét, hogy ő kontroll alatt tartja a helyzetet. Tehát számára bármiféle érzelmi reakció az egy potenciális narcisztikus ellátmánynak minősül, ami őt tölti. Téged nem, téged ez lemerít, téged megbetegít, téged ez kikészít idegileg, de ne feledd, a narcisztikust ez nem. Őt feltölti. A provokációra való tudatos nem reagálás, vagy érzelmileg semleges válaszok adása, az megfoszthatja őket a kontrolltól, és csökkentheti a konfliktus eszkalációját. Ez nehéz lehet, különösen, ha a narcisztikus támadások azok személyesek, tehát nagyon gyenge pontokat érint, de hosszú távon ez a stratégia segíthet elkerülni az ilyen egészségtelen dinamikákat. A narcisztikus mindig azon van, hogy valamiféle érzelmi reakciót tudjon kiváltani a partneréből. Az neki mindegy, hogy ez a reakció, amit kivált, ez pozitív vagy negatív, a reakció a lényeg a számára, hogy valamit kiváltson belőled. Sokszor ezekkel akar belevinni téged egy adok-kapokba, egy jó kis szaftos balhéba, aminek a végére te kitéped az összes hajad az idegtől, ő meg alszik egy jót halál nyugalomban. Ha az ellenkezőjét akarod elérni, tehát hogy ő tépje a haját, akkor azt csak úgy tudod nála elérni, ha érzelmileg semleges válaszreakciókat adsz neki, ahol azt látja rajtad, hogy semleges vagy. Tehát nem tud kibillenteni sem erre, bárhogy is próbálkozik. Ha azt látja, hogy nem tud sem erre sem kibillenteni, akkor igen, akkor elkezdi nyomogatni még erősebben azokat a pontokat rajtad, amiről ő úgy gondolja, hogy ez nálad majd nagyon betalál, nagyon fáj neked. És igen, valóban itt nagyon sok ember itt elvérzik, hogy nem tudják magukat tűrtőztetni, aztán engednek és belemennek az adok-kapokba. Tehát nagyon fontos az önkontroll és ennek gyakorlása, mert ha ezt megtanuljuk, akkor úgy gondolom, hogy egy hatalmas fegyver van a kezünkben egy narcisztikussal szemben, tehát nem tud mit kezdeni egy narcisztikus magával egy olyan környezetben, ahol nem kap semmiféle negatív vagy pozitív érzelmi visszacsatolást tőlünk. Ha a narcisztikus nem tud balhézni veled, mert semleges maradsz, és nem mész bele semmibe, amiben bele akar téged rángatni, akkor ő egyszerűen továbbáll tőled, mivel nem tudja magát tankolni belőled, ezért aztán keres egy olyan benzinkutat, ahol meg tudja magát tankolni. A narcisztikus az nem hülye, nem fogja megvárni azt, amíg teljesen kiürül a tank, és ha átmegy egy másik töltőállomáshoz, akkor ott is fog maradni, mivel az tölti. Egy ideig biztosan. Ha pedig aztán jönne vissza hozzánk, tehát itt ugye van egy időintervallum, tehát az addig eltelt időben nem szabad tétlenkedni, hanem fejleszteni kell önmagunkat, akár szakember segítségével, hogy majd ha visszajön, akkor el tudjuk hajtani. 3. amiről beszélnék, a önbecsülés megőrzése, tehát fontos, hogy emlékeztessük magunkat a saját értékeinkre,
Tehát ne hagyjuk, hogy a narcisztikus az negatívan befolyásolja az önképünket. A narcisztikus az teljesen aláshatja az önbecsülést, különösen ha a narcisztikus az mi az, amit rendszeresen csinál általában egy párkapcsolatban, hát kritizál, degradál, leértékel, manipulál. Tehát fontos, hogy fenntartsuk az önképünk pozitív elemeit, és emlékeztessük magunkat azokra az értékekre és erősségekre, amelyek függetlenek a narcisztikus véleményétől. Ez sok mindent magában foglalhat, önbizalomépítő tevékenységeket, önreflexió gyakorlását. A narcisztikus viselkedés az romboló, és nagyon sok esetben tehát célzottan az önbecsülésünkre megy agresszív módszerekkel. Tehát ez jó, ha tudatosítjuk, mert így mindig tudjuk magunkat emlékeztetni arra, hogy ez a viselkedés és ez az agresszió, ez tulajdonképpen nem rólunk szól, hanem róla szól. Tehát azért próbálja az önbecsülésünket tönkretenni, mert így sokkal könnyebben tud kontrollt tartani egy sebzett emberrel szemben. Az önbecsülésünk lerombolása, az pedig teljesen kiszolgáltatottá tesz minket, tehát ha erre figyelünk és tudjuk, hogy mi az, amire kimegy ez az egész játék, akkor nem fog neki sikerülni, mert folyton emlékezhetjük magunkat arra, hogy az agresszív, toxikus viselkedés, ez nem rólunk szól, hanem róla szól. Sok ember ezt elfelejti, pedig ha ezt tudatosítjuk, és beépítjük az elménkbe, és nem veszük komolyan az agresszióit, akkor ez is egy szuperfegyver nálunk. Kicsit még beszélek itt egy 4-es pontról, ha nem megy a többi, hát akkor egyértelműen tehát külső támogatás keresése, tehát a narcisztikusokkal való kapcsolatokban áldó emberek, azok gyakran érzük magukat ugye izolálva, tehát teljesen elkülönítve mindenkitől, vagy félreértve. Tehát a barátok, a családtagok vagy szakemberek támogatásának a keresése, az kulcsfontosságú lehet a helyzet objektív értékelésében, az érzelmi támogatásban és új stratégiák kidolgozásában, a narcisztikus viselkedéssel való úgymond bánásmódra. Tehát a szakember segített abban is, hogy megértsük a narcisztikus dinamikákat, tehát fejlesszük a határ meghúzási technikákat velük szemben, tehát minden ember más, ezt mindig elmondom, tehát nem lehet egységesen egy mindenki által járható utat javasolni, van, akinek segítenek a barátok is tisztán látni ezt az egész helyzetet, másnak pedig nem segített, másnak egy jó szakember nyithatja fel a szemét, tehát az a legfontosabb az egészben, hogy ne adjuk fel, tehát igenis merjünk segítséget kérni, ne süllyedjünk bele az áldozati szerepbe, hanem tegyünk magunkért, tegyünk a saját életünkért, tehát mindenkinek csak egy élete van, ezt pedig élje úgy, ahogy neki jó, tehát ne úgy, hogy állandóan mások akaratától függ. Sokan, akik benne vannak egy ilyen toxikus kapcsolatban, nem tudják megfelelően értelmezni sem már a helyzetet, azt, amiben vannak, mivel torzul a realitás érzékelésük, ezért fontos minél előbb cselekedni, nehogy a végén már késő legyen. Tehát ha egy személy állandóan agresszívan viselkedik velünk szemben, az semmi esetre sem tolerálható, ha máshogy nem, akkor igen, akkor professzionális külső segítségért kell folyamodni, és ez nem szégyen, ez sosem volt szégyen. Ennyit mára, remélem segítettem. Elindult a blogom is, aki szeret olvasni, a szeretettel várom a blogomra. Ide a videó leírásába beteszem a linket, csak kattintani kell. Köszönöm a figyelmet, ha tetszett, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra pedig több mint 200 videó van feltöltve, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ. Nézz szét!